Nem 18 évesen érkeztem a Miskolci Egyetemre, aminek nyilván oka volt. Édesapám itt végzett kóvómérnök, ő 57-ben végzett. Ez nem volt túl szerencsés időpont, hiszen az azt jelentette, hogy 56-ban 5 évesként részt vett a sajnálatos eseményekben, és ezért aztán a pályáját azt mindig egy ilyen árnyék takarta, hiszen a rendszerváltás környékén ment nyugdíjba. De ő nagyon akarta, hogy én miskolci egyetemista legyek, és ezért el is hozott ide a Miskolci Egyetemre 17-18 éves koromban, és nagy büszkén bemutatott a Kő Katinak, ez egy szobor, ugye, és az volt hozzá a szöveg, hogy na kisfiam, ő az egyetlen nő az egyetemvárosban. Hogy jó apukám, akkor én ide biztos, hogy nem jövök, tehát ez nekem ez így nem nyit elég perspektívát. És aztán végül is a Szovjetunióba kerültem egyetemi hallgatónak. Az egyetem után Budapesten dolgoztam egy kutatóintézetben, ami azonban a rendszerváltás környékén tönkrement, mint szinte minden Magyarországon, és ezért aztán ugyan volt munkahelyem ifjú kandidátusként, ahogy hozzáérkeztem 27 évesen, de aztán mégse lett, és édesapám segített, úgymond, Miskolcra kerülni. Én még kim voltam a szuban, tehát én ebben elég passzív voltam, és végül is itt landoltam Miskolcon, ami visszatekintve nagy szerencse volt. Miskolc egy nagyon jó város, nagyon élhető város. Nem kell az embernek szétszakadnia, hogy most a Ferencvárosnak, vagy a Vasasnak, vagy az Újpestnek, vagy az MTK-nak, és stb. Nem akarom felsorolni mind a 100 futballklubot, ami Budapesten van. Drukkolja nem lehet nyugodtan az ember, DVTK szurkoló. És egyébként a Miskolci Egyetem is számomra nagyon jó közeket adott, tehát innen lehetett építkezni, lehetett előre menni, vannak jó kollégáim, akikkel együtt tudok dolgozni, akik szállítják a kísérleti eredményeket, amiket szerencsére néha nem értenek teljesen, és ilyenkor jövök én, hogy akkor én mit gondolok róla, hát aztán vagy tudok róla gondolni valamit, vagy nem, ez a két eset szokott lenni, és ha mégis, és ez meg is magyarázza a kísérleti eredményeket, akkor közösen publikálunk, és hát ráérő időben, amikor pont nincs ilyen feladat, akkor pedig általában egyszerzős cikkeket publikálok, elméleti munkákat, amelyek mind arról szólnak, hogy hogyan működik az anyag. És ha már az anyagról beszélünk, akkor persze hogyan működik az ember, mert hogy az ember atomokból áll, illetve anyagból, meg hogyan működik a társadalom, ugyanis azok a törvényszerűségek, amelyeket előttem már fölismertek a természettudósok, meg amelyeket részben én is továbbfejlesztettem, azok nagyon érdekes módon kiterjeszthetőek az ember viselkedésére, illetve az emberi társadalom működésére. Bár társadalomtudós persze nem vagyok. Volt 2 tudományos vezetőm is, volt egy idősebb, Vityukov Mihail Mihajlovics, és volt egy relatíve fiatalabb, mondjuk ő volt 70, és volt egy ilyen 40-es ember, a Barisaglebszky Jurij Veniaminovics, aki főleg a laborban, a professzor pedig főleg a szobájában konzultált engem, hasonló, mint ahogy most a Baumli Péter kapta, hogy páros konzultálja a PhD hallgatókat. Ők nagyon sokat adtak nekem, ki ebben, ki abban, és aztán volt még több olyan orosz-szovjet professzor, aki a tanulmányaim során olyan volt, hogy ők példaképpé váltak, hát ilyen volt a Moracsevszky Andrej Georgievics, mondjuk, akihez rölyes módon nem járattam előadásra, mert titkos tantárgyat tanított. Félvezetők fizikai kémiát tanította egyébként, ami akkor olyan szuper titkos volt, hogy külföldi nem vehetett részt az előadásain. De aztán doktoranduszként bekéreckedtem hozzá, és azt mondta, na jó, hát az utolsó sorba beülhetek az előadására. És ugyan félvezetőkkel keveset foglalkozom, de nagyon hasznos volt, amit ott tanultam. És aztán itt Miskolcon is találkoztam persze személyiségekkel és olyanokkal, akikkel jó volt együtt dolgozni, és így húztak felféle. Hát ez volt Berec Endre, ugye a fizikai kémiai tanszék vezetője, amikor ide kerültem. Aztán Rósz András, Bárci Pál, akik akkor űranyagtudománnyal foglalkoztak, és ugyan nem igazán lett belőlem űranyagtudós, de nekik köszönhetően indultam el a határföldek irányába, mert hogy az űranyagok körében is, meg a nanoanyagok körében is a határföldek nagy szerepet játszanak, és idővel, és ugyanaz űranyagok miatt kezdtem határfeletekkel foglalkozni, de aztán idővel úgy döntöttem, hogy hasznosabban tudom
használni az addigra már megszerzett határföldi tudásomat a nanoanyagok világában. Ezért váltottam tulajdonképpen. Ez egy jó döntés volt. Az, aki nem akar kutató lenni, akit nem öl meg a vágy, hogy ő kutató lehessen, de a kedves nézőknek biztos volt az életében legalább egyszer, amikor beledöglöttek, annyira vágyakoztak egy férfi vagy egy nő után. Ugye volt ilyen, kedves nézők? Na kérem szépen, hogyha ugyanígy nem vágyakoznak a tudásra és az ezzel való foglalkozás, nem is annyira a tudásra egyébként, mert az csak egy végeredmény, hanem a folyamatra, hogy meg lehet szerezni valakit, vagy hogy meg lehet szerezni valamit, egy tudást, akkor nehogy kutatónak menjenek, semmi értelme. Az MTA tagság se volt cél önmagában, tehát amikor én azokat a cikkeket írtam, aminek köszönhetően végül is levelező meg rendes tag lettem, akkor én még nem tudtam, hogy én akadémikus akarok lenni. Hozzáteszem, hála Istennek nem tudtam, mert akkor azon görcsöltem volna, hogy miért nem vagyok már akadémikus, de ez föl sem merült bennem, és tehát formálisan, tudományosan fölött Magyarországon tudtommal nincs semmi. Nyilván az ember kaphat még állami kitüntetéseket, Széchenyi díjat, meg Széchenyi nagydíjat, meg Széchenyi nagy díjat. Lovagrenden mondjuk már van, de kaphatok, nem tudom, dupla lovagrendet, ha van ilyen. Tehát ilyeneket az ember kaphat, de ez is egy olyan dolog, hogy akinek sok ilyen kitüntetés van, annak még több lesz, akinek soha nem volt, annak soha nem lesz. Tehát ez is kicsit egyébként hasonlít a hivatkozásokhoz, amiből aki nem kap hivatkozást a cikkére, eddig nem kapott, azban nem is nagyon fog, legalábbis egy bizonyos kor után. Aztán akinek meg beindulnak a hivatkozásai, én most nem akarom degradálni a saját eredményeimet, de vannak olyan cikkeim, amikről az az érzésem, hogy amikor azok már a 350. hivatkozást kapják, akkor azok, akik rám hivatkoznak 350 netszer, azok valószínűleg már nem olvasták a cikkemet. Legalábbis ez derül ki abból a szövegkörnyezetből, amit odaírnak, hanem valószínűleg olvastak egy olyan cikket, amiben hivatkoztak rám, azt copy-paste, és akkor megjelent egy újabb hivatkozás. Hát igen, a gazdag gazdaggá válik, ha nagy hal megeszi a kicsit, stb. Tehát Magyarországon igazából az akadémia rendes tagsága, azt gondolom, hogy a csúcs. Nyilván nemzetközileg, még elvileg vannak olyan horizontok, amelyek viszont irreálisan messze vannak, de hát nemzetközi elismerés sem is van már. De az igazság, hogy tehát amit az elején mondtam, hogy akit nem vett szét a vágy, hogy ezt csinálja, az ne csinálja. Tehát ha valaki azért csinálja, hogy rendes tag legyen egy papírja, vagy Széchenyi díjas legyen, vagy nem tudom micsoda, az nagyon keserű emberként fog meghalni. Mert soha nem fogja megkapni azt a díjat. Mert ő nem a tudást és aztán annak a 28. mellékvágányán egyszer csak akadémikus lesz, hanem ő akadémikus akar lenni. Hát úgy meg soha nem lesz.